Hölgyeim és uraim, a képernyőn Brian Joubert Franciaországból. Háromszoros Európa-bajnok, világbajnok, olimpiai 6. helyezett, 8-szoros francia bajnok. Elképesztő név, nem is kell talán őt bemutatni. Annyit azért érdemes róla tudni, hogy az első Európa-bajnoki érmét itt szerezte Budapesten 2004-ben. Ez nem igaz, mert ez az első aranyérme volt, előtte már volt érme, ugye? Aha. Florent Amodiot Franciaországból a képernyőn, 23 éves, 2011 Európa-bajnoka, 2013-ban EB ezüst, és 2012-ben EB bronzérmes, háromszoros francia bajnok, 2014-ben ő nyerte el ezt a címet, Brazíliában született, de egy francia család fogadta örökbe még gyerekként. Michael Jezina, Csehországból, ősen kis név, 2013 Európa-bajnoki bronzérmese, a 2013-as világbajnokság 10. helyezettje, és aki még nagy név vele kapcsolatban, az pedig az edzője Vitor Petrenko, aki 92 olimpiai bajnoka. És a képen látunk. A belga Jorik Hendricks a képen, aki kihagyta a 2013-as Európa-bajnokságot, sőt a belga bajnokságot, hiszen egy bemelegítés közben esett és eltört a bokája. Úgyhogy most tér vissza. Nézzük, hogy hogy sikerült a felépülésen. Konstantin Mencsov a képen, Oroszországból, aki 2011 orosz bajnoka, az idén 4. lett az egyébként erős mezőnyben. Egyetlen egyszer vett részt Európa-bajnokságon, ekkor 7. lett. Gentlemen, there's 1 minute left in this warm-up. Svédország versenyzője Alexander Majorov, aki 2012 és 2013 svéd bajnoka, 2011-ben junior világbajnoki bronzérmes volt, és aki egyébként fizioterápiát tanul, és holnap vizsgázik az interneten keresztül innen Budapestről. Úgyhogy majd szurkoljunk neki ebben a tekintetben is.